Hát, sziasztok! Folytatjuk a stílus témakört, mivel egyrészt az egy fontos dolog. Számomra legalábbis már mint a téma. Másrészt meg nem értem még a végére az előző videóban. Ezért vannak gondolataim a témában. Szóval a stílus maga az ember, azt talán már mindenki érti, hogy miért nem állja meg a helyét, meg miért egy hívhatatlan az valamiság, úgy, ahogy van. Meg talán azt is, hogy miért találták ki, akik használják. Ha még mindig nem lenne tiszta valakinek, akkor egy picit világítsuk meg még más szemszögekből. Ezt a dolgot. Illetve nem is más szemszögekből, kicsit részletekbe menjünk bele, hogy hogyan is van ez. Most gondoljatok abba bele, hogyha ez igaz lenne, hogy a stílus maga az ember, akkor az úgy néz neki, hogyha találkozol valakivel, mivel annak van egy adott stílusa, ugye? De kész, és annyi van, nincs más, feltételezzük, ugye? Mert a stílus maga az ember, az azt jelenti, az sugallja legalábbis, lehet sokféleképp nyilván értelmezni, de azt akarják vele sugalni azok az értelmiségek, akik használják ezt a kifejezést, hogy az az ember az nem képes másra. Azt a stílus nyomja. Ha fenkölt, akkor az egy fenköltött stílus nyom, ha pedig alpári, akkor az nyilván csak azt tudja. Ergo, ebből kikövetkeztethető, hogyha találkozol valakivel, amilyen stílust az nyom, az olyan ember, kész. Le kell írni, vagy fel kell írni, teljesen mindegy, el kell dönteni az alapján, hogy már pedig az olyan ember, aki néz engem mondok számára, ez már alapból érthető, hogy ez ekkora bődöltes fasság, de csak gondolja, ha valaki még mindig nem érti, akkor csak gondolja abba bele, hogy mondjuk egy baleset történik, és itt nézzük fel, még legyen, hogy te vagy a hibás, és mondjuk eléggé morcos ez az illető, eléggé fel van húzva miatt, és hát mondjuk nem beszél veled szépen. Baleset után nem sérültök meg, tudtok beszélni, és mondjuk nem beszél veled szépen, akkor most az illető az alpári kifejezéseket használ, akkor az ország nem egy értelmes ember, azt le kell írni, vagy finomítsuk a helyzetet, hogyha valaki, mint ahogy én is szoktam, akár írásban, mondjuk Facebookon, akár itt a videóban, ha felhúzom magam egy adott téma miatt, mert engem speciál idegesít, engem speciál izgat az a téma, engem speciál érdekel az a téma, vagy az a dolog, és szeretném, ha jobb lenne a helyzet azon a területen, és emiatt annyira fokozott idegállapotba kerülök, amikor beszélek róla, hogy mondjuk olyan szavakat használok, ami úgy pacákban úgy kijön a számon. Tehát ugye vigyázat, őszinte tartalomveszély, ott is van a description robotban, a videó alatt. Nem véletlenül. Úgyhogy, meg hát több abból is, de erről már talán beszéltem is. Szóval, ha ez így van, akkor én nyilvánvalóan egy alpári senki vagyok, vagy most akkor mi van? És akkor egyáltalán kell odafigyelni arra, amit beszélek, hiszen egy ilyen semmi embernek miért kell odafigyelni a szavára? Vagy akkor most mi van? Ugye? Nemrég volt pont egy ilyen komment, nem az én posztoltam ki egy videót, és egy vlogger volt a videóban, nem én, elmondta valamiről a véleményét, mert történt vele egy eset, amiben maximálisan igaza van, és akkor oda kommentelte valaki, hogy hát ez egy utolsó senki, hogy beszél meg, egyetlen egy sztok szóljon, hogy te a száját. Na de erről már beszéltünk. És akkor csak érzelmi alapokon, mert neki nem tetszik az a figura, totálisan letolja, hogy mit beszél, pedig hát fontos. Meg oda kéne rá figyelni. Szóval akkor gondoljunk már egy picit bele abba, hogy akkor ez igaz volna ez a mondás, hogy hát ez a stílus maga az ember. Ezt lehet, hogy így nem tudom, a középkor környékén ez még, hogy mondjam, amikor nem gondolkodtak annyira az emberek, kicsit primitívebbek voltak, mint most. Ami nem semmi. Akkor sem állta meg a helyét nyilvánvalóan egyébként, ez soha nem állja meg a helyét, mert ez már eleve diszkrimináció, tehát eleve eldöntött, tehát egy olyan tulajdonság alapján döntöd el, mondjuk erőszó rá diszkrimináció, aláírom, de egy olyan tulajdonság alapján döntöd el, hogy valaki milyen, jó, nem vallási, meg nem
rasszhoz való tartozás, meg stb. Alapján, mint a diszkrimináció meghatározásánál, de tehát, hogy valamilyen közösséghez való tartozás alapján Oké, értem én, de nagyon hasonlít a diszkriminációra, talán nincs még erre szó, így pontosan, tehát nem ennyire árnyalt a dolog, de ha nagyon árnyaljuk a diszkriminációt, akkor tulajdonképpen az, tehát előre elítélsz valakit egy olyan miatt, aminek semmi köze az, hogy ő milyen. Tehát az nagyon közel áll. Nem tudom, hogy van erre szó, szerintem nincsen más, mint a diszkrimináció. Csak ennek a szigorúan vett meghatározásában ez nincs így benne. Szóval most gondoljuk akkor bele, hogy ez így rendben van. Tehát mindenképpen valami fenkölt módon kell tálalnia. Tehát, hogyha most én egy kicsit eltartott kis ujjal vezetgetnék, és nagyon finoman beszélnék hozzátok ezekről a témákról, és nyilvánvalóan az is beletartozna, hogy körülírnám, tehát nem mondanám így elpacegva, körülírnám, mint hogy általában az értelmiségi szokta. Elnézést, hogy ilyen stílusból beszélek az értelmiségiekről, de komolyan mondom, ott tartok, olyan szinten szűklátókörűek, és tőlük várnám el azt, hogy ne legyenek azok. Nem tudom, értitek, hogy mi a bajom velük. Tehát az a bajom velük, hogy bennük megvan a csíra, megvan a remény arra, hogy értelmes emberek is legyenek, de nem azok. Nagyon sokan nem azok. Nyilván megint azt valahogy nem akarok általánosítani, csak leegyszerűsítem, mert nem lehet 64 órás ez a videó, hogy mindent körülírek, minden egyes nyomorult kijelentésemet. Tehát tessék úgy érteni, aki már néz engem, azt tudja, nem akarok általánosítani, de látjátok, milyen világban élünk. Elmondom érvekkel alátámasztva, hogy mivel a probléma, akkor azért valószínűleg a nagy többségük ilyen, amiről beszélek, nagy többségükkel probléma van. Mert a nagy többségük az eltartott kis ujjal beszél a témákról, meg körülírja, meg jaj, meg finomkodunk, és akkor nem történik semmi. Meg lehet akkor azt csinálni, hogy ne történjen semmi. Szlovákiában betiltották a magyar szót. Ugye? Vagy nem tudom, akkor még Csehszlovákia volt, szerintem nem, azt hiszem Szlovákiában tiltották. Most ez mindegy is. Betiltják egy európai országban a magyar beszédet. És akkor mit csinál az EU? Valamozik, mi nem szólunk be országok belügyeibe. Ez belügy, ember. Miről beszéltek? Hát most csupa ilyen, mi nem szólunk bele, nincs belőle anyagi hasznunk, erről nem szólunk bele. Amit olyan, nézzétek meg, amit olyan témakör van, amit olyan kérdés van, amiből rohadt nagy anyagi hasznuk van, nem szólnak bele, úgy beszabályozzák, hogy megmozdulni nem tudsz utána a szabályozás után. Szerzőjogi kérdések, például 13-as cikke, stb. Ugye? Ha nem mondjuk, hogy ez egy baromságot csinált, hanem körülnyíljuk meg, hogy mert lehet, hogy meg lehet, hogy az se meg, mit tudom én. Ha emberek azt nézik, vagy emberek akkor ugyanazt a baromságot meg fogják csinálni, mert a kisgyerekkorunktól így működünk. Kisgyerekkorunktól a visszajelzésekből döntjük el, hogy jó vagy rossz volt, amit csináltunk. Vagy elment, tehát elfogadott volt-e, mondjuk társadalmilag akár, az, amit csináltunk, vagy nem. Tehát a jó és a rossz, az most a pillanatban ezt érti sajnos. Tehát nem mindegy, hogyan interpretálunk, tehát ez borzasztóan fontos. Tehát, és akkor meg is érkeztem, és akkor oda, amivel szeretném folytatni, hogy a stílusnak, és akkor, tessék, most pont azt mondtam, hogy nem mindegy, hogyan interpretálunk, egyébként megfordítottam a dolgot, mert ugye eddig azt mondtam, hogy kvázi arról beszéltem, hogy a stílus egyáltalán nem számít. Na most, ha valaminek tehát hogyha egy értelmes ember, aki tud dekódolni, ugye kommunikáció, nézzetek utána milyen fázisai vannak, meg miből áll a kommunikáció, ha tud valaki dekódolni, mert ő egy értelmes ember, annak a stílus nem ezt mondja, tehát azért mondom, hogy mindenféle szempontból bődületes fasság ez, hogy a stílus maga az ember, az nem odafigyel a stílusra, de nem mindegy, hogy a stílus milyen információt hordoz. Furcsa, stílus is információ hordozók önmagában, és a tartalommal együtt. Ugyanígy, és nem az embert ítéli meg általa, hanem elkezd azon gondolkodni, tehát például ez, amiről most beszéltem, hogyha már valaki ennyire vehemensen tálal például egy témát, akkor az ország őszintén beszél. Például. Tehát így információ hordozó a stílus, tehát olyan hozzáadott, mint a hangoknál a felhangok, egy olyan hozzáadott információt ad neked a tartalomhoz, ami értékes információ tud lenni. Látjátok, ezért csináltam meg ezt a második videót, mert ez itt a lényeg. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, ami kimaradt nyilván az elsőből.
nem tudtam rögtön 3-4 órában gyerekek, ne haragudjatok. Tehát annyira kevés idő ez nekem, és nem tudtam mindent kifejteni. No de, tehát annyira fontos, mint tényleg a hangoknak is van felhangja, és azzal együtt adja ki azt, amit te hallasz, és azzal együtt adja ki az élményt, a hang, hogy a zenei hangokról beszélünk alapvetően, és itt is ugyanez van. Tehát nem mindegy, hogy olyan tálalják, de azért nem mindegy, mert az alapján meg kéne ítélni az embert, semmi köze nincs az emberre annak a legtöbb esetben, ahogy tálalja a dolgokat. Hiszen sokszor egy úgymond primitívebb ember is tud finom lenni például, vagy tehát finoman bánni például a rokonaival, a feleségével, vagy a férjével, vagy tehát értitek, tehát is fordítva, és teljesen mindegy, tehát ez egy hülyeség, ez egy baromság. Tehát az, hogy valaki mondjuk bunkós stílusban, és úgy ismered meg, vagy más nem látsz belőle, csak hirtelen annyit, mert először találkoztak, vagy először hogy ez egy bunkó. Bennünk van ez, hogy rámondjunk, de abban azért mindig be kell gondolni, hogy ez lehet, hogy egyáltalán nem egészült. Mely szituációban meg másképp viselkedne, vagy akkor most pont ballábbal kelt föl, vagy nagyon rossz kedve van, vagy nem tudom, lehet, hogy olyan súlyos problémája van, akár család, vagy akár saját egészségügy, akármi, ami miatt most nem tudom, most nyitva meg, vagy akármi. Ezzel nem lehet embereket elítélni, gyerekem. Na, és hogyha ezt nem mondja így szabadon az ember, értitek, nevelő szándék van a dologban. Abszolút nevelő szándék. És ha mindenki kimondaná ugyanígy, és nem attól fosna, hogy jaj, úristen, majd valami értelmiség, engem izérek fog, mondjuk a főnökön, vagy nem tudom, izérek fog majd hinni, vagy munkónak fog hinni, vagy bárki, vagy a nőknek. Erről kellene majd még nem is egy videót lehet csinálni, hogy jutottunk el idáig, meg hogy nem csak az értelmiségnek van ebben óriási szerep, hanem a nőknek. Mert hát bármennyire is sírnak a nők, hogy így bizony, meg férfiak irányítják a világot, tehát persze épp azért tudnának érvényesülni, akkor sem tennének, mert ez majd egy másik történet lesz. Pontosan ezért van fontos szerep a stílusnak, mert hogy az emberek arra figyelnek. És ugye a tartalomra meg nem. Jellemzően. Ha már nekik nem tetszik a stílus, vagy nem olyan stílus, hogy nekik tetszik. Na éppen ezért, csak hogy egy példát említsek, az USA-ban annak idején feketék rájöttek, az afroamerikaiak, rájöttek, ugye hát ott a rap zene, ugye? Főleg a street. Főleg a street változott, az, amire ugye odafigyelt az afroamerikai közösség. Ugye, ha egy kicsit belegondoltok, ugye nagyon nagyba ment a drog. És ugye az volt a baj, hogy a fiataloknak ugye mivel ingyen adták, sokszor, nagyon olcsón azért, hogy rákapjanak, és ugye utána aztán kihasználták őket, a dílerek, meg egyáltalán, meg mindenki. Egyes rapperek azért, hogy ezt ne csinálják, a fiatalok, ugye elkezdtek erről rappelni. Azért, mert rájöttek arra az afroamerikaiak, hogy hát most, ha egy nyakkendős, úgymond fehér nyakkendős oda megy, hát és elkezdi mondani, hogy hát a drogról szértem, meg ez, mint amivel itt próbálkoztak, és jó becsődölt, majd arra is kitérek mindjárt, az nem ér semmit, mert hogy kiröhögik, vagy elküldik a jó francba, vagy rosszabb esetben ellövik a francba. Tehát ezek a fiatalok. Tehát igazából ez teljesen értelmetlen, ennek semmi haszna nem volt. Na most ugye a rapsztárokra, vagy aki rappel általában, vagy jó rappel, teljesen minden nem kell sztárnak lenni, elég, ha csak a street-ten nyomja, arra odafigyelnek. Arra odafigyelnek ezek a fiatalok, azért, mert ez úgymond az ő nyelvükön szólítja meg őket, és ugye éppen ezért, amikor elkezdtek erről rappelni, tehát ezek a rapperek, akkor azért egy pozitív változás állt be. Mert ugye nem csak a gangster rapnek volt ereje, tehát amikor azt mondja, hogy drogozok, meg nyilvázok, meg ezt csak, meg lelövök mindenki című történet, aztán nagy kamu az egész. De most mindegy is, hogy kamu vagy nem kamu, de hogy ezt nyomják, vagy nyomták, meg ezt terjesztették, ahhoz képest ugye bejött ez a vonulat, amikor meg ugye pont az ellenkezője volt, hogy a droghoz nem nyúlok, meg a droghoz ne nyújt, tehát az felszólítások vannak a zeneszámokban, hogy a droghoz ne nyúl, meg stb., mert így szar, meg úgy szar a drog, és ez ennyi elég is, tehát az ő nyelvükön szólítja meg a srácokat, ez egy nagyon fontos dolog. Tehát ugye itt a stílus az önmagában hordozza, mindegy, semmit nem ér. Ez önmagában hordozza magát az üzenetet is,
Tehát innentől kezdve ez célba ért. Tehát tehát ugye a kódolt üzenet az dekódolásra talált, tehát dekódolt lesz azon az oldalon, a befogadó oldalon, ahol ugye ezt értelmezni kellene. Azért, mert szimpatikus volt nekik az előadás, a stílust, ahogy ez neki kellett mondani, szimpatikus volt, és innentől kezdve rendben volt a dolog. Tehát ez így működik. Ugye ott van a Zahár Gábor féle üzenet, a drog rossz értem, ez az atyai stílusú, ráparancsoló, én vagyok a ti apukátok, és majd én jól megmondom nektek a frankót, ugye, hát erre már nemzetközi szinten is nagyon rég rájöttek, hogy ez egyáltalán nem jön be, meg ez így, úgy, ahogy van hülyeség, hiszen a drog jó állítólag. Tehát ilyet mondani a fiatal, kirölgik. Tehát konkrétan azt mondják, hogy dehogy rossz, hát hogy lenne már rossz. És ugye most már ott is a nemzetközi szinten is, amit aztán az Erék is átvettek, most már az a vonulat megy, hogy a drog jó, igen jó, elismerjük, igen a drog jó, és akkor elkezdjük magyarázni, hogy de miért lesz ebből neked nagyon nagy gondod. Tehát nem nézzük hülyének a fiatalokat, mert aztán ők fognak hülyének nézni minket, és még igazuk is lesz. Tehát mivel prevencióról beszélünk, itt a fiatalokról beszélünk, tehát alapvetően az lenne az igazi. Tehát általában a drog témakörében nyilván arra törekszik mindenki, mert aki már benne van, azt már azért nehéz kihozni. Na, de most értitek, tehát itt is a stílus. Tehát nem mindegy, meg kell választani a stílust. Tehát nem hülyeséget kell beszélni, hogy a drog rossz, és értem, és kész, és egy ilyen ráparancsoló atyai hangnem, tehát ugye a hangnemet, stílust váltottak arra, hogy igen, jó, tudjuk, hogy jó a drog, de ez és ez a bajod lesz belőle. És akkor már odafigyel a fiatal, hiszen egy valós dolog, amit ott mondta neki, amit ő is tud, hogy igen, jó a drog, és akkor mindjárt meg. Most ez azért kellett intelligencia, hogy erre rájön a világ, vagy rájönnek ezek a szakemberek, el kell ide jutni. Na most ugyanígy el kell az embereknek oda jutni, hogy felfogják azt, hogy a stílus, a stílusnak mi a valódi szerepe. Tehát a stílusnak ez a valódi szerepe, hogy a tartalmat eljuttassa a célba úgy, hogy az dekódolásra találjon. Ez a valódi szerepe. Tehát ebben nagyon fontos a stílus. És ugye, aki nem jut el idáig, mert megragad óvodás szinten, tehát biológiailag már felnőtt, de sajnos az agya nem fejlődött ki, mert sokat volt ünnéke. Tehát aki idáig nem jut el felnőtt korára, hát az sajnos azt kell mondjam, hogy leragad azon a szinten, hogy kövér, hát nem figyel, hogy miről beszélt. Vagy mit tudom én, hogy ez egy kompos az óra, ez biztos zsidó, hát ez mondhat akármit nekem. Ilyen óvodás szinten ragadnak le emberek, és hát sajnos innentől kezdve a tartalmat nem is fogja akarni dekódolni. Tehát innentől kezdve egyszerűen értelmetlen neki bármit is mondani egy ilyen embernek. Tehát magyarul primitív. Tehát ő neki kellene fejlődni arra szintre, hogy megfelelően tudjon dekódolni akkor is tartalmakat, hogyha nem abban a stílusban hangzanak el, hogy ő szeretné, de mivel az ország nem történik meg, hanem ez majd évszázadok, évezredek múltán fog talán megtörténni, hogy úgy az emberiség amblok felér odáig, vagy elér odáig agyilag, éppen ezért vannak ezek a módszerek, hogy a stílust butítják le oda, vagy a stílust alakítják úgy, hogy a célközönségnek rendben legyen, és ez vonatkozik az értelmiségre is egyébként, ezt nem csak úgymond butítani kell lefelé, hanem fölfelé is, tehát lehet meg, stb. Tehát mondom, ott is ugyanaz, hogyha nem egy fenkölt stílusban nekik megfelelő, a sznoboknak megfelelő stílusban adod elő a dolgokat. Jó, a sznob nem egyenlő értelmiséggel, tehát azért azt megint csak leszögezném, tehát azért mondjuk egy értelmesebb közönségnek nyilván nem kell ezt elmondani, de ha valakinek nem lenne ez teljesen tiszta, akkor most azért csak elmondtam, hogy azért a sznob az egy részük. Sajnos az már az értelmiségnek az elfajzott része. Na, szóval ővelük van a legtöbb gond, általában, a legtöbb téren. Kolléga, benne szeretne lenni a vlogban. Hello! Nem mondom, itt vége van. Pont véget ért. Pont véget ért. Sajnos pont véget ért. Sajnos itt a vége, most mondd meg. Nem vágom, úgy csinált, hogy nem vágom. Így megy ki. Hiányá! Na. Úgyhogy
Na, úgyhogy mivel ez soha nem fog megtörténni, ezért van szükség a megfelelő stílusra ahhoz, hogy ilyen stílusra például, hogy szépen jusson az információ. Úgyhogy ez a stílusnak a szerepe. Jó lenne ezt itt a helyén kezelni. Nem tudom mi az, de remélem, hogy nem valami gusztustalanság, amit mutogat. Úgyhogy ezt jó lenne a helyére tenni, helyén kezelni, és akkor nem pedig a stílus alapján megítélni a tartalmat, vagy a stílus alapján az embert, és az alapján már nem foglalkozni a tartalommal. És ez vonatkozik a videóimra is. Tehát most például ettől a kis óféltól eltekintve kellene értelmezni a tartalmat, és akkor legalább volt egy kis akció a végére. Megyek. Szevasztok. Ja, ezt nem akarjátok látni. Sziasztok.